Üdvözlöm Önöket, Apáti Bence vagyok, a főhős látják a Hír TV Sztár magazinját. Demszki Gáborban 20 évig hittek a baloldali budapestiek, de csak kutyaszar, kátyuk, lerobbanó buszok és mindent ellepő korrupció maradt utána. Demszki azonban mégis reneszánszát éli. Az is lehet, hogy újra elindul a főpolgármester választáson. Most bemutatjuk az egykori ellenzékit, akikből a posztkomcsik kitartottja lett. Végig követhetik egy alkalmatlan ember életútját a városházától a Diliház felé. Nézzék csak, ilyen volt. Minden igyekezetemmel Budapest javát szolgálom. És ilyen lett? Én meg is ölelem, mert kedvelem. Nagyon szeretek az ön szemébe nézni közelről. A gyerekeket jobb, ha elküldik lefeküdni. Demszki Gábor 20 éven át vezette a fővárost. Az egykori lázadó fiatal ellenálló, aki ikonikus arca volt a rendszerváltozás előtti mozgalmaknak, most újra bejelentkezett, hogy bizony visszavenni a fővárost. De nézzük, mit is hagyott maga után, két évtizedes ténykedése után. Demszki Gábor egy rendkívül összetett pályafutást tudhat maga mögött. Nagyon nehéz röviden, tömören, egy mondatban vagy öt mondatban vázolni az ő pályáját. Mert ugye nyilvánvaló, hogy a demokratikus ellenzék tagjaként a 80-as években átáz ellensége volt a kommunista diktatúrának. Én két olyan eseményt emelnék ki, amivel később erre rácáfolt. Az egyik az, hogy 1994-ben az SZDSZ részben az ő vezetésével összeállt a kommunistákkal és koalícióra lépett, azzal az ős ellenséggel, akikkel több mint egy évtizeden keresztül harcolt. Tehát én úgy érzem az SZDSZ magatartásán vagy attitűdjén, hogy elárulták azt az eszmét, amit korábban képviseltek. Ez az egyik. A másik talán kevesebben emlékeznek rá, hogy a 2006-os súlyos rendőri atrocitások után, amikor a rendőrség Gyurcsány rendőrsége és Gergényi rendőrsége szemeket lövetett ki, és nagyon súlyos a bordatöréstől kezdve az úzódásokig rengeteg embernek rengeteg fájdalmat és kint okozott a tüntetések során. Ezek után az általános nemzetközi fölháborodás ellenére kitüntette Gergényi Pétert. Az az ember, aki fiatalkorában szintén rendőri atrocitásoknak volt kitéve. Ez egy olyan pálfordulás és egy olyan árulás, amit nem lehet megbocsájtani. Demszki 1990-ben még így kampányolt az önkormányzatiság mellett. Én nem kérek 100 napot. Mi azonnal dolgozni kezdünk, itt Budapesten és mindenütt. Hogy ne kelljen félni a szegénységtől, ne kelljen félni a nyugdíjaskortól, a terjedő bűnözéstől és korrupciótól. Itt az ideje. Majd 1993. márciusában a határon túli magyarokról beszélt a maga liberális módján. Amíg mi itt Magyarországon szabadok vagyunk, addig minden magyarnak esélye van a szabadságra. Mi szabadságot és jogot akarunk Kolozsvárot és Újvidéken is. Nem a határok megváltoztatását akarjuk, hanem olyan világot, ahol a határok nem választanak el a szomszédainktól, és nem állítanak szembe velük. A kerítéseket nem átrakni akarjuk, hanem lebontani kívánjuk. 2007. március 15-én már a mikrofonba kapaszkodott, hogy beszédet mondjon. Produkcióját tojásdobálással köszönte meg a hallgatóság. Sehonnai bitang ember, aki miatt ma bármelyik honfitársunknak félnivalója lehet, szabadon megünnepelni március 15-én. Majd kicsit megnyugodott, és a liberálisok megmaradt mintatelepülésén a Szabolcs-Szatmár Bereg megyei úszkán gyerekekkel énekelt. Boldog ünnepet neked, boldog ünnepet neked, boldog ünnepet neked, boldog ünnepet. A 2018-as országgyűlési választáson végképp elvesztette a türelmét, és ásványvízzel oszlatta a kormánypárti újságírókat. Hogy leöntsön. Gábor, ne csinálj! Nem. Hát mit csinál? Ő nem jöhet ebbe a közelbe, nem jöhet ilyen közel hozzá. Ez a néhány elem jól jellemzi Demszki zavaros pályafutását.
A volt SZDSZ-es politikus 1972. márciusában a Tanácsköztársaság kikiáltásának évfordulóján balról előzte Kádár Jánost, és maoista tüntetés szervezett piros kokárdával a kabátján. Ekkor már az ELTE-n tanult, ahonnan egy évre kizárták és felfüggesztették KISZ tagságát is. Ez alatt az idő alatt taxizott és könyvtárosként dolgozott. A taxinak még lesz szerepe, de erről később. Sikerült lediplomáznia. Előbb jogi, majd szociológus diplomát szerzett, de Amerikában is tanult ösztöndíjasként. Amikor elkezdődtek az ellenzéki demonstrációk, Dembskyt 1984-ben hatóság elleni erőszak miatt fél év börtönre ítélték, 3 évre felfüggesztve. Én a 80-as években a jogi karra jártam, ahol azért terjedt a szamizdat, illetve terjesztettük a szamizdatot. Tehát Dembszky Gáborról írásban értesültem először, hogy létezik, hiszen ő a 70-es évek végétől a végig a 80-as évekig a demokratikus ellenzék egyik vezetőjeként szamizdatot adott ki, ami akkor meglehetősen erősen kiváltotta a fennálló kommunista hatalom nem tetszését. Nem csak kitiltották az egyetemről, hanem egyszer bírósági eljárás során, ha jól emlékszem, fél év börtönt kapott, 3 évre felfüggesztve egy rendőrségi atrocitás kapcsán. Úgyhogy úgy tekintettünk rá, mint Istenre, aki a kommunista hatalom egyik legnagyobb ellenzéke és ellensége, és tesz is ellene. Szamizdatos múltja is volt, ami azt jelentette, hogy illegális kiadványokban jelentették meg rendszeresen írásaikat. Pesti László ezzel kapcsolatosan is kapott tőle megbízást. A 68-as prágai események kapcsán ugye a magyar csapatok a szovjet csapatokkal együtt bevonultak Csehszlovákiába és eltiporták a forradalmat, és ennek évfordulójára 1989. augusztus 21-én a prágai ellenzék egy óriási ellenzéki tüntetést hívott össze a Vencel térre. És az SZDSZ és a Fidesz képviselői kimentek, megpróbáltak kimenni erre a tüntetésre, szolidaritásukat kifejezni a csehekkel, illetve a szlovákokkal, illetve kvázi bocsánatot kérni azért, mert a magyar csapatok annak idején részt vettek ebben az akcióban, az eltiprásban. És az indulásunk előestéjén találkoztam Dembskyvel, aki elmondta nekem, hogy Csehszlovákiában, ugyan Prágában például van szamizdat, de korántsem olyan erős, mint például Magyarországon, és ugye találkozom olyan emberekkel, olyan ellenzékiekkel, akit érdekelne a szamizdat modernizálása, akkor azzal vegyük fel a kapcsolatot, mert nagyon szívesen elhoznák őket Magyarországra, és a stencilgép használatától a modernebb technikákig nagyon szívesen kitanítanák őket. Tehát volt egy ilyen titkos megbízatásom, mielőtt Prágába mentünk. De a szakértők szerint már ekkor lehetett érezni, hogy nem minden oké ezzel sem. A 80-as évek magyar szamizdat irodalmát a rendszerváltozás után abszolút torzan és egyoldalúan mutatták be. A magyar közvéleményben ma is ez a kép él. Ennek a történetnek, ennek a nagyon felemás történetnek a hősei, ifjú Rajk László, Dembszky Gábor, Magyar Bálint és a többiek, Soltót Ilja. Csak hogy volt egy másik szamizdatos csapat, akiket éppen Dembszky Gáborik a 80-as években lényegében kiszorítottak a szamizdat piacról, és ugyanúgy, hogy az állampárt kétségtelenül nyomta és presszionálta Dembskyéket, ők is elnyomták, presszionálták, és a létező összes nyugati és hazai fórumon már a 80-as években befeketítették a többi szamizdatost. A Dembskyék egyik fő bűne az, hogy a hozzájuk hasonlóan gondolkodó rendszerkritikus, de valamiképpen másként gondolkodó szamizdatosokat, ellenzékieket, akik történetesen nem voltak annyira elkötelezettek a liberális irányba, mint ők, befeketítették és ellehetetlenítették. Ma már köztudomású, hogy a beszélő kis túlzással hamarabb volt Acél György asztalán, mint hogy teríteni kezdték a Rajk butikból, és arra is alig, hanem nagyon nehéz Dembszky Gábornak magyarázatot adnia, hogyha önmagát egy korszak elnyomott kultikus hősének tekinti, akkor hogyan lehetséges az, hogy néhány szorványos utcai összecsapástól és néhány nagyon is irányítottnak látszó házkutatástól eltekintve nem töltött úgy börtönben éveket, ahogyan 1956 után a forradalom hősei gyakran az amnesztiáig is ültek. Erre csak az lehet a válasz, hogy Dembszky Gábor környezete, és talán még ő maga is,
egy másik élettel is rendelkezett ebben az időszakban, a 80-as években. Tehát finoman szólva is rendkívül egyoldalú az a kép, amit Demszkijékről, a szamizdatos korszakról ma tudhatunk. Szép, ugye? De nézzük a tényeket. Ő volt Magyarországon a legtöbbször újra választott politikus, 5 cikluson át vezette a fővárost. Hogy miként is lehetett Budapest első embere mindenféle közigazgatási gyakorlat és tudás nélkül első körben, állítólag szívúságának köszönhette. Na meg annak, hogy jó érzékkel, szakértőkkel vette körbe magát. Hol ilyennel, hol olyannal. És persze, azt se felejtsük el, hogy az MSZP hagyta, hogy nyerjen. Az ellenzéknek pedig nem volt megfelelő jelöltje, aki legyőzhette volna. Egészen 2010-ig. Szabadra! 1990. novemberében az URH frontemberével egy színpadon szerepelt Demszki. Akkor még úgy gondolták, hogy bárkiből lehet politikus, nem kell hozzá az ismerettség. A koncertet egyébként egy bizonyos Mesterházi Ernő szervezte. A fiatal szadeszes jelölt átjött a közönségnek. Egykori párttársa egy 2010-es interjúban így emlékszik vissza Gáborunkra. Akkor kezdtem el a politikai pályafutásomat. Én ügyvéd voltam korábban, és ebben a minőségemben voltam meghívva egy országos jogász találkozóra, én már nem tudom, hogy hol. Ugye MDF kormány volt, tehát ott volt az összes akkori potentát. Kínáltak a nagy szolgálati autók természetszerűleg, és akkor megérkezett egy viharvert ütött kopott zsiguli, tele volt ragasztva az akkori SZDSZ-es matricákkal, és kiszállt belőle Demszki Gábor. Ez rám a kontraszt maga, meg a helyzet nagy benyomást tett, tehát én akkor azzal a pillanattal váltam el kötelezett hívévé Demszki Gábornak. Korábban már említettük Demszki taxis múltját, így az MDF kormány alatti taxis blokád mellett sem mehetünk el. Az üzemanyagár drasztikus emelése elleni tiltakozás kirobbantói azóta sem ismertek, de az biztos, hogy az SZDSZ kiállt a tiltakozók mellett, közleményben is. Részlet az SZDSZ közleményéből. Az SZDSZ ügyvivői testülete jogosnak tartja a hosszú időn át halogatott, majd előkészítés nélkül bevezetett áremelés elleni országos tiltakozást. Az erőszakkal való fenyegetőzés megengedhetetlen, csak tárgyilagos megoldás lehetséges. Most már nem csupán a benzináráról van szó. Felhívunk minden szabad demokrata szervezetet, hogy támogassa a békés tiltakozó mozgalmat, valamint a közellátás és a közrend fenntartását. Budapest, 1990. október 26-a, 13 óra 30 perckor. Az SZDSZ ügyvivői testülete. Ambivalensek voltunk az MDF hatalommal szemben, mert egyrészt azt gondoltuk, hogy legitim és legális módon megválasztott kormányzatról van szó, amit el kell ismerni. Másrészt úgy a Fideszt, mint az SZDSZ-t méltánytalan vádak érték akkoriban. Az első 4 éves kormányzás, az első szabad választások után az MDF kormányzás rengeteg hibát és bűnt tartalmazott, és ezek közül csak egy az, hogy hagyták a kommunista vagyonok átmentését, emellett még kommunikációs, gazdasági, külpolitikai hibák tömkelege volt. Az, hogy a taxisblokád bekövetkezett, ma már tudjuk, vagy sejtjük, hogy bizonyos titkos szolgálati manipulációk is állhattak a háttérben, nyugati manipulációk is állhattak a háttérben, SZDSZ-hez köthető nyugati körök manipulációi is. Nem tudjuk pontosan, nem látunk pontosan, éppen ezért ambivalensek voltunk a taxis blokkáddal szemben, egyrészt nem rajongtunk az MDF hatalomért, és ezért valahol örültünk, hogy valaki nemet mond, másrészt éreztük a mélységes törvénytelenségét, és azt, hogy megbénítani egy országot, az egyáltalán nem legitim vagy törvényes dolog. Demszkij rengeteget ígért, például hosszabb 3-as metrót, kerékpárutakat, akvinkumi hidat, Ferihegyi gyorsvasutat, déli autópályát. Ezekből semmi sem valósult meg. Ráadásul megfúrta az MDF kormány expo tervét is. De legalább jól bekaróztatta a járdákat, hogy ne lehessen parkolni. Demszki első ciklusa inkább a kommunikációról szólt, mint a valódi városvezetésről. A felsőbb körökbe remekül beilleszkedett, a baloldali sajtó piedesztára emelte a görkorizó, bicikliző városvezetőt. Az image már megvolt, de teljesítmény nem volt mögötte. Az elmaradt világkiállítás a főváros büdzséjét teljesen kinullázta, és beköszöntött a privatizáció időszaka is. Az SZDSZ 1994-ben összebútorozott az MSZP-vel, Demszkit pedig újra választották. Minden igyekezetemmel Budapest javát szolgálom.
Így tette le esküjét, majd fogalmazta meg, hogy nincs politikán átívelő fejlesztés. Nincsen liberális tömegközlekedés, konzervatív szemétégetőmű, avagy szocialista közvilágítás. Szakkérdések vannak, amelyeket a szakértőknek kell megoldani. Még politikailag Bőm András, addig pénzügyi kérdésekben Atkári János volt főpolgármester helyettes, támogatta Demszkit. 1994-től 2004-ig a pénzügyi vasfegyelem jellemezte a főváros gazdálkodását. Hiány ugyan nem volt, de fejlesztése sem futotta. Maradtak a tervek a tervező asztalon. Nagy, hosszú teremszerű szobában egy hangulatlámpának majdnem pislákoló fénye mellett ülve a szoba végén, tehát át kell szinte botorkálni ugye a nagy termen, fogadott a Demszki, és egyértelműen egy értelmes és depresszióban lévő emberben nyomását keltette, akit a nyakába szakadt teher és a feladat nyilvánvalóan nagyon nyomasztó. A fővárosi vízművek kisebbségi részvénycsomagjának értékesítését állítólag nem likviditási gondok, hanem a későbbi hatékony üzemeltetés indokolta. A vízművek és a csatornázási művek privatizációja történt meg, a patikahálózatnak a privatizációja történt meg, illetve a gyógyszernagykereskedelmi cégnek a privatizációja történt meg. Ennyi év távlatából azért megemlíthetjük, csak a budapestiek jártak rosszul az üzleten a megemelkedett rezsiköltségek miatt. Persze ez Demszkit nem érintette, idegenként irányította a fővárost, Budakeszin élt. Csak a harmadik ciklusa előtti kampányában vásárolt egy fővárosi ingatlant a harmadik kerületben, így ott is voksolt. Demszki távolságtartó volt a mindenkori miniszterelnökökkel. Egyedül Medgyessy Péterrel jött ki jól, de Horn Gyula egyenesen nem kedvelte. Még az akkor Lágymányosi hídnak keresztelt átkelő átadásán sem jelent meg, pedig az kormányberuházás volt. Az egykori szamizdatos ellenzékiről hamar kiderült, hogy kollaboráns, aki csak a posztkomcsik hatalomban tartásában érdekelt. Demszki a nemzeti vonalat tekintette ellenségének. Az orosz államadósság fejében megvalósítandó metróberuházás javaslatát a főpolgármester és az SZDSZ elutasította. Regnálásának 20 éve alatt egyik kormányfővel sem mérgesedett el úgy a viszonya, mint Orbán Viktorral. A gazdasági helyzet miatt az összes fővárosi beruházást leállították. Demszki ezt azzal magyarázta, hogy a Fidesz büntette a fővárost. Nem tudom elfogadni a metróberuházás leállítását. Át fogjuk tekinteni, hogy mik azok a nagy beruházások, amiket a kormány központilag támogatni akar, és mik azok, amiket nem. Demszki aláírásokat gyűjtött, egyezkedni próbált, a BKV előre 4-es számú mezét ajándékozta Orbánnak, de ez sem jött be. Taktikát váltott. A főváros beperli a magyar államot, a kormánynak is és a fővárosnak is a szerződésben vállalt kötelezettségeit teljesíteni kell, tehát a metró beruházás előkészületeit folytatni kell. Demszki, akit még az ellenzéki mozgalomban Orbán Viktorral együtt vertek a rendőrök, folyamatosan támadta a kormányfőt. A balliberális oldalon ekkor volt a legnagyobb a népszerűsége. Mivel az Erzsébet térre tervezett nemzeti színház építését sem tudták befejezni, a gödör szimbóluma lett a Demszki-Orbán csatának. A nemzeti végül máshol épült fel, de a liberális értelmiségnek ez sem volt jó. Azt is kritizálták. A metrópert viszont a kormány nyerte meg. Kultúrharcban jeleskedő, Orbán bíráló Demszki nem elégedett meg a főpolgármesteri poszttal, pártelnök akart lenni. Magyarországon a két pártrendszer voltaképpen csak 4 évig tartó egy pártrendszer. A hatalmon lévő párt alibije a zsákmányszerzésre, vagyis a két blokkra szakadó politika a korrupció összeesküvése. A leköszönő Magyar Bálint Demszkit javasolta utódjának, és már akkor megfogalmazta a farok csóvája effektust. Világossá teszi ez a stratégia azt is, hogy nem leszünk és nem kívánunk sem egy baloldali tandem, sem egy jobboldali tandem hátsó kereke lenni. Ez az SZDSZ halálát jelent. Demszki Gábor 2001 nyaráig volt az SZDSZ elnöke, de vezetése nem volt sikeres. Főpolgármesterként őt nagyon könnyen túszul lehetett ejteni, mert a főpolgármester a város függött
sok minden politikai tényezőtől, az SZDSZ elnökének pedig éppen azt kellett volna képviselni, ez volt a politikánk lényege, hogy az SZDSZ önállóságát kellene megteremteni. Mi tudtuk, hogy ez a kettőség fennáll, azt gondoltuk, hogy túl tudunk menni azokon az akadályokon, nem tudtunk túl menni, ez a kísérlet megbukott. A pártelnöki karrier idejére esett a hannoveri villamosvásárlás ügye. A fővárosi MSZP és a Fidesz is támogatta, hogy a város vegyen 68, még a 70-es években gyártott német villamost 7 milliárd forintért. Demszky és Böhm ellenezte a vásárlást. Úgy tartották, ócskavasra dobtak ki ennyi pénzt. Demszky a fővárosi koalíció felbontásával fenyegetőzött. Úgy gondolta, leleplez egy MSZP-Fidesz együttműködést, ami sokat hozhat a konyhára. Ezzel felmondta a koalíciót a Magyar Szocialista Párt. Ez azt jelenti tehát, hogy a koalíciós szerződés nincsen érvényben, nem kötelező ránk nézve sem. Szerintem a koalíció nem szakad, mi nem szakítjuk, nem lépünk ki. Szerintünk egy szakmai kérdésben született a szakmai döntés, úgyhogy szerintem ugyanúgy megy tovább az élet, mint ahogy eddig, legalábbis a reményeink szerint. Az SZDSZ és Demszky végül visszakozott. A főpolgármester elment tárgyalni Kovács László szocialista pártelnökhöz, és döntöttek. Marad minden a régiben. Később persze ennek is megkérték az árát. Gondoljunk csak a D209-es ügyre, Megyesi Péter miniszterelnök titkosszolgálati múltjának kiderülésére. Két feltétele van. Az egyik tartalmi feltétel az, hogy közösen döntsünk a költségvetésről, konszenzust keresve és konszenzust megegyezve a költségvetésről együtt döntsünk, a másik feltétel pedig az, hogy rendezzük ezt a villamos beszerzési ügyet. Állítólag Demszkyben a pártelnöki fiaskó és a villamos beszerzésnél tört meg a lendület, és akkor vált saját maga árnyékává. A villamosokkal és általában a közlekedéssel sok baja volt Demszkynek. De már is életévezet, ez kellett volna. Köszönjük. Akkor ennyi? A polgármester ugye mondjuk a köztet fejlett vezetője. Nincs semmi probléma, én azért jöttem, hogy kifizessem, azt hittem, hogy valami szabálytalan segít. És hogy még milyen nyűgei voltak, azt a szünet után megmutatjuk. Lenyúljanak a távirányítóhoz. Folytatjuk a Csodálatos elme örök ragyogása című filmünket. A villamosok után hősünk metróra szállt, négyesre. Demszky városvezetése és a korrupció rokon értelmű szavak, ehhez saját pártja is sokat segített, de főleg a szocik. Demszky Gábor ötszöri újraválasztása, miközben véleményem szerint a rendszerváltozás utáni Magyarország egyik legnagyobb tévedése, aközben gyakorlatilag annak a bizonyság, amit mindig is tudtunk, hogy nagyon sok polgártársunk számára elegendő az, ha valaki jósvádájú, jóbeszédű, próbál okosokat mondani, bőven belefér az, hogy ciklusról ciklusra belengeti a négyes metró ügyét, amelyet a végén már komikus körülmények között sem tud megnyitni, de az ígéret, a jósvádájúság és a magabiztos fellépés, az intellektusnak az ígérete az elegendő sokak számára, hogy újra és újra bizalmat adjanak egy politikusnak. Demszky Gábor kezdettől fogva érdemtelen volt erre, de nem csak személyes kvalitások hiányáról van szó, hanem egy történelmi bűnről is. Ez az ember a Szabaddemokraták Szövetségével együtt befeküdt a posztkommunistáknak, feláldozta még azt a maradék étoszt is, amit az úgynevezett demokratikus ellenzék egyáltalán volt neki a rendszerváltás után képviselt, és végezetül olyan súlyos büntetőjogi ügyekbe keveredett, amelyet kis szerencsével megúszott ugyan, de úgy gondolom, hogy amikor egy kicsit történelmi távolból tekintjük az ő személyét, megkerülhetetlenek lesznek ezek a nagyon zavaros pénzügyek, a metró körüli nyilvánvalóan tomboló korrupció, és az a tény, hogy még az Olaf jelentés is rámutatott Demszkyék érintettségére. Hiába kampányolt 2002-ben lop-stop szlogennel az SZDSZ, sorra derültek ki a mutyik. Kakaóbiztos számítógép, Kóka János elenderes meggazdagodása és Kunce Gábor testvére tankönyvkiadó cége is teljesítette az állami megbízásokat. Azt csak később tudtuk meg Megyesi Péter miniszterelnöktől, hogy az SZDSZ tele van korrupciós ügyekkel. De 2003 tavaszán Demszky jó hírt kapott, megindulhatott a metróberuházás. Én nyugodtan mondhatom, hogy nálam jobban talán 4,5 éve senki nem várta ezt a döntést. A főváros pedig 30 éve várja ezt a döntést, ugyanis 30 évvel ezelőtt született meg a 4-es metró megépítésének a terve. A beruházás tervezett összköltségét 1998-hoz képest 2010-re megduplázódott, azaz 533 milliárdra emelkedett.
Az átadás időpontja több mint 12 évet csúszott. De a metró ígéretével Demszky folyamatosan tartotta főpolgármesteri pozícióját. Bíztatott és csúsztatott. Erre a kérdésre önnek most senki nem tud pontosan válaszolni, hogy mikor tudjuk megkezdeni a metróépítést. 2010-re utazhatunk majd azon a 4-es metrón, amely hosszabb szakaszon épül meg, mint ahogy azt 1998-ban terveztük. 2009 vége helyett 2010 végére lesz a fővárosnak új metrója. A 4-es metró ügye sinen van, az alagút ugyan még hiányzik hozzá. A jelenlegi ismereteink szerint körülbelül 2011 közepére, harmadik negyedévére a metró fizikailag készen lesz. Reálisan 2013-ig én nem is gondolom, hogy számolhatunk azzal, hogy akár uniós, akár kormányzati, akár pedig fővárosi pénz ez mellé tehető. Bármennyire vitatott, amikor a budapestiek már közlekedhetnek vele, meg fogják szeretni a 4-es metrót, és büszkék lesznek rá. Nem az a fontos, hogy én mire vagyok büszke, hanem az, hogy a budapestiek mit gondolnak mindenről. Köszönjük, Gábor, tippelni mi is tudtunk volna. Tény, nem euróban vettünk rá jegyet. Demszky abban bízott, hogy totális alkalmatlanságát ellensúlyozza a megépülő 4-es metró. Ekkor már sokan tudták, hogy a városvezetéshez nem sok köze van, inkább csak fotózta Budapestet, mint fejlesztette. A BKV működése sem úgy alakult, ahogy a liberálisok elképzelték. Lepusztult a járműpark olyannyira, amire nem volt példa egyetlen egy volt szocialista országban sem. A 8 éves szocialista kormányzás végére a fővárosiak befizetett adójából csak 2% jutott Budapest finanszírozására. Demszky azért nyomta a propagandát ezerrel. Pontosnak tartom az illegális árusításnak a felszámolását a közterületeken, és az aluljáróknak a rendjének a biztosítását. Láthattuk azt, hogy sokkal kevesebb a falfirka, nem láttunk mindenütt a közterületeken alvó hajléktalanokat. Várjunk csak, mi is a baj a közterületen lévő hajléktalanokkal? A hajléktalan problémát ismerte Demszky, ezen úgy próbált segíteni, hogy karácsonykor meleg ételt osztott a rászorulóknak. Boldog karácsonyt kívánok! Köszönöm szépen! Ám ezzel a jelenséggel sem tudott megbirkózni. Az uniós csatlakozásra Európa sétánnyal készült a főváros. Demszky egyre idegesebb lett. Kérdezni sem lehetett tőle az elmaradt beruházásokról. Várható-e, hogy az uniós csatlakozás után mondjuk Brüsszelből kapunk-e annyi pénzt, illetve tud-e a főváros úgy gazdálkodni, hogy mondjuk annyira a Budapest középülete úgy felének úgy, amit akár Prágáé vagy Varsóé. Ön ahelyett, hogy tájékozódna, ahelyett politizál. Én úgy tudom, hogy ön a Hír televíziónál dolgozik, és arra kérem, hogy ne vélemény televíziónak, hanem Hír televíziónak tekintse a saját televízióját, és ennek megfelelően járjon el. Egyébként a kérdésére nagyon szívesen válaszolok egy másik alkalommal. Demszky a Szadesz lista élén bejutott az Európai Parlamentbe is, de mivel ez összeférhetetlen volt főpolgármesteri tisztségével, lemondott mandátumáról. A választás éjszakáján a győztes Fideszről is volt véleménye. A Fidesz az egy nagyon nehéz ügy. A Fidesznek csak a vezetésével van probléma, egyébként a Fidesz rendben lenne. Tehát én nekem az egyetlen politikai riválisom Magyarországon már nincs több. Ennyit, még egyenlőnek meg. Egyébként a Fidesz, ha az a Fidesz lenne, ami 1990-ben volt, egy rendszerváltó párt, liberális párt, radikális párt, nekem nem lenne semmi bajom. Ők mennek a választók után, vagy a feltételezett választók után, és nagyon nyitottak a szélső jobboldal irányában, és nagyon populisták. Nekem ezek a ide-oda cikcakok nem tetszenek, ez jó lenne, ha lehoznak, én egy következetesebb Fidesz szeretnék látni. Na, ez ám a liberális felfogás. Kicsit még hezitált, hogy menjen vagy maradjon, végül maradt a fővárosban. Ugyanis az MSZP-SZDSZ koalíció tartott az előrehozott főpolgármester választástól és a Fidesz győzelmétől. Budapest nem nagyon szépült. Demszky is elvágyódott a koszos városból, az Adriára. Majd történt valami, amihez nem szokott hozzá Demszky. A sajtó erősen kritizálta a többi közt horvátországi villájának vásárlását. A főpolgármester vásárláskor készült videója nyilvánosságra került, és később a felújított épület is. Két helyreállított szoba van a felső szinten, két ház van egymás mellett. Azonos, az egyik teljesen helyre van állítva, a másik nem. Meg lehet venni a kettőt együtt, és meg lehet venni őket
külön-külön. Szerintem annak hasonló ára van, hát nem lehet több, az inkább kevesebb, mert nincs, az nincs megcsinálva. Otthoni hagyományt megőrizzük, te megveszed ezt. Mindenkit az érdekelt, miből vette a nyaralót Demszky. Azzal magyarázta, hogy 5 millióért eladott egy budapesti lakást. A tengerparti villa nem volt nagy, csak 130 négyzetméteres, a felújítás után több 10 millió forintot ért. Bár a főpolgármester fizetése csak havi 671 ezer forint volt, és ennek a majdnem a fele elment a gyerektartásra, mégis képes volt az isztriai nyaraló után bevásárolni magát egy budakeszi házba is, részben hitelből. Tavaly 6 millió forintot költöttem, és idén még nem tudom pontosan mennyit fogok, annyit, amennyit a megtakarításaim megengednek. De meg fogom oldani. Majd magyarázkodásba fogott. Követtem el hibákat ebben az ügyben, rosszul is interpretáltam azokat, tehát félre magyaráztam, és ezek olyan jellegű hibák voltak, amelyekről érdemes beszélni. Persze valamivel le kellett utazni Horvátországba. Ezt nehezítette, hogy Demszky jogsiját 2004-ben bevonták néhány hónapra. A szolgálati Audihoz sofőr kellett, a családnak pedig béreltek egy terepjárót. De jaj, lerobbant az önkormányzati Audi. Muszáj volt hát bérelni egy akkor luxusautónak számító Volkswagen Touareget. Persze közpénzből. Az önkormányzati cégtől, az FKF ZRT-től. Kisvártatva Demszky nagyobbik lánya is kínos ingatlanügybe keveredett. Szociális bérlakást igényelt arra hivatkozva, hogy Gellérthegyi lakásában túl sokan laknak. Az egész ügy engem nagyon megvisel. A lányom hazatelepül, természetesen segítek neki, számíthat rám, befogadom, nálam lakhat. Nem értek egyet azzal, hogy benyújtott egy lakásigénylést a kerületi önkormányzathoz. Nem volt helyes, hogy a bizottság ezt elfogadta, és megszavazta, és így várólistára került. Majd röpködött egy kicsit a város fölött. Nagyon jó, kényelmes. Kell egy kis idő, hogy fölmelegedjen annyira, hogy el. És elment kutyapiszkot takarítani a Terézvárosba. Mert? Felülről semmi nem irányítható. Az, amit felülről szerveznek, az nem fog működni. Hogyha a kutyatartók nem működnek együtt velünk, hogyha nem tüntetik el saját maguk a kutyapiszkot, akkor nincs megoldás. Nem csak a kutyásokkal, hanem az illegális szeméttel és a veszélyes anyagokkal is meggyűlt a baja, itt is hárított. A környezetvédelmi és vízügyi hatóságok bevonásával tájékozódni fogunk, és ezután a tájékozódás után fogunk választ adni, de a tájékozódás sem politikusoknál kezdjük. A polgármesteri tehetetlenség fokmérője a kátyú lett. Az autósok egyezményesen dudáltak, ha kátyút láttak. Ezt Demszky is jó pofának tartotta, beszállt a buliba. Nyilván magának dudált, csak nem hallotta. Ebben az évben mint egy 6-7 szakaszt, a jövőre következő évben 3-at. Mindez azt szolgálja, hogy kátyúmentesen európai utakon tudják megközelíteni a belvárost. Jó, ezt a tereket pedig fogadja tőlem. Emlékszünk. Ekkor már nem volt olyan népszerű. 2006-ban egy szórakozó helyen krémessel dobálták meg, de magából is egyre többször csinált hülyét. 2006-ban 129 útfelújításra kapott pénzt a főváros. A ProRégió vizsgálatából azonban kiderült, hogy 55 utcában a szerződésben vállaltnál kevesebbet végeztek el. 600 millió forintot kellett visszafizetnie a fővárosnak. Ám Demszky időnként belebonyolódott mindenbe. Azt se tudta, mire megy el a pénz. Ebben az évben 222 gyalogátkelő helyett test le ezzel a technikával, és összességében 200 millió forintot fordítunk erre a célra. Magának, 1 millió forintba kerül egy zebra ezek szerint? Nevetséges. 150-200 ezer, attól függ, hogy mekkora. Természetesen egy sugárút esetében a zebra, ahol 2x3 sáv van, a sokkal nagyobb felület, tehát felület függő, az átlag 150 ezer forint. De azt mondta, hogy 200 millió költenek 200 gyalogátkelőt. 220 gyalogátkelőt festünk le, és összességében testésre ennyit fordítunk, de ezt az ellentmondást ezt meg kellene magyarázni, tessék! A nagy kommunikátornak nem nagyon sikerült ez sem. Mint ahogy a parkolással is meggyűlt a baja, amikor a pénzügyminisztériumban tárgyalt Beres Jánossal. Megbilincselték, igaz csak az autóját. Persze, hogy nem ő volt a hibás. De már is életre vezet, ez kellett volna. Köszönjük!
És akkor én nyílt. Polgármester, ugye mondjuk a köztet fejlett vezetője. Nincs semmi probléma, én azért jöttem, hogy kifizessem, azt hittem, hogy valami szabálytalan segítségével. De a Holló utcában is tilosban parkolt. Hiába, Gabinak nem nagyon ment a kressz. Teljesen igazabban nem szabadna a főpolgármesternek vagy politikusnak rossz példát mutatni a közlekedési szabályokkal kapcsolatban. De azt sem vette észre, hogy lejárt a jogosítványa. Akkor 4 hónapra bevonták azt a hatóságok. Egyszer-kétszer jártak. Adjuk. Tényleg, akkor még volt jogosítványa. És ha már ő nem vezethet, akkor más se tegye. Kitalálta, hogy lezáratja a Lánchidat. Hosszabb időn keresztül le fogjuk zárni, hétvégeken természetesen a Lánchidat tavasztól őszig. Ez nem jelent egyébként jelentős forgalomi fennakadás, hiszen a Lánchid egy kétszer egysávos híd. Lehet, hogy Puzsér innen lopta a sétáló Budapest programot? Temszki imádott kerekezni, lovardába járni, az adófizetők pénzén Norvégiába is eljutott tanulmányútra, ahol törpelovat vásárolt. 20 év alatt volt Kínában, gyakran az Egyesült Államokban. Majd jött a több 10 milliárd forintos kombinóbotrány, ami miatt a koalíciós partner is támadta, de a főpolginak ez a téma is kínos volt. Ezt onnan lehetett tudni, hogy ilyenkor teljes valójában villantotta meg a fogsorát. Tegnap Molnár Gyula ugye azt jelentették, hogy a szabaddemokraták vettek el a politikai felelősségi kombinóbotrányban erre, hogyha reagálni a főpolgármester. Válaszom ugyanez, mint tegnap volt. És hogyha holnap meg fogja kérdezni, akkor is ugyanez lesz. Más? Önöket nem igen érdekli a városrehabilitáció meg a 8. kerület. Arról nem. Nem hallottam kérdést. A városrehabilitációt kérdezik. Tessék? A városrehabilitáció egyik fontos része a villamos tervben. Talán a legfontosabb. Hát erről az ügyről, amit elmondtam, azt elmondtam, és önök egyetlen kérdésre tettek fel a sajtótájékoztató mai témájával kapcsolatban. Az önök dolga, csak ha nem akarják tájékoztatni a nyilvánosságot, hát akkor... sajnálattal tudomásul lesz. Mintegy 40 fok kellett ahhoz, hogy elismerje, hibázott a beszerzésnél. A légkondin 4 milliárdot spóroltak, amit mégiscsak be kellett építeni. Most a főváros a tavalyi rossz döntéséből tanulva többé nem rendel tömegközlekedési eszközt légkondicionáló nélkül. A balhét Abba Botont BKV vezérnek kellett elvinnie. Demszki néha a tutit is megmondta a háttérben, ha akkor éppen ellenzéki újságíróval találkozott. És hogy egy dühött, ellenséges újságot csinálni. A 2006-os kampányban kihelyezett fogadóórát is tartott, és ha kellett, elintézett ezt-azt. Hiába a kampány az kampány, minden szavazat számít. 2006-ban azért kicsit rezgett a léc, de sikerült megugrani, hogy eljusson a totális bukáshoz pártjával együtt. Én már 2006 tavaszán bejelentettem azt, hogy nem indulok újra, ezt az ígéretemet tartottam, és ezért tudtam, hogy 2010-ben itt valamit le kell zárni. Páratlan politikai karriernek tekinthetjük legalábbis formálisan azt, hogy őt 5-ször választották meg Budapest főpolgármesterének. Ebben nagy szerepe volt a mindenkori ellenzékének, hogy nem tudott olyan jelöltet állítani, aki fölvehette volna vele a versenyt. Érül Tarlós Istvánnak sikerült 20 év után megdönteni az ő hatalmát. Jegyzem meg, hogy ez 2010-ben történt, hogy 2006-ban, amikor én Tarlós kampányfőnöke voltam, 1,5%-kal maradtunk le Demszkitől. Legközelebb megmutatjuk, hogy sikerült a Demszkinek Lipsi fővárost csinálni Budapestből. Azzal kezdeném, hogy Budapest liberális város. Szerencsére nem. A következő adásunkban feltűnik a titkos szolgálat. Kívánom, igen. Igen. Lesz nosztalgiázás. Itt a Gábor, minket együtt fejlődik. És repülnek a tojások. Ezért nem lehet bennünket legyőzni. Várjuk Önöket a második résszel a jövő héten. Köszönöm figyelmüket. Viszlát.